Soha nem gondoltam volna, hogy egy egyszerű hétvégi kirándulás a barátom tóparti nyaralójába az a nap lesz, amikor mindent elveszítek. Legalábbis így gondoltam. Amikor megérkeztem a házamhoz, amelybe 40 évig öntöttem a lelkemet, először a ház előtti pázsitot vettem észre. A rózsabokrokat letaposták, a liliomok és a levendulák, amelyeket férjem halála óta ápoltam, összetörve hevertek a kocsi beállóban. És ott, a közepén, a ruháim, a fotóalbumok, sőt, még a néhai férjem régi horgászbotja is, mint egy szeméthalmok halmozódtak. Kiszálltam a kocsiból, a térdem annyira remegett, hogy az ajtóba kellett kapaszkodnom, hogy egyenesen álljak. Emlékszem, hogy azt gondoltam, ez biztosan valami tévedés. Nem tehettek ilyet. De aztán megláttam a bejárati ajtóra ragasztott cetlit, mint egy pofont az arcomra. Sajnálom, anya. A feleségem szülei hozzám költöznek. Nincs több hely számodra. Remélem, megérted. A saját fiam kézírása, tiszta, magabiztos, mint mindig az iskolai esszéiben, amelyeket éjszaka szoktam lektorálni. A szomszédok mozdulatlanul álltak az utca túloldalán. Emer Holbrook felesége a kertészkesztyűjét szorította a mellkasához. A Johnson gyerekek tágra nyílt szemmel nézték a verandáról. Éreztem a szánalmukat, a kíváncsiságukat, mint tűk a bőrömön. Először halkan kopogtam az ajtón. Nem volt válasz. Aztán olyan erősen kopogtam, hogy azt hittem, áttöröm a bordáimat. Végül kinyílt az ajtó, csak egy résnyire. A fiam kilátott, hideg, szinte zavart arccal. Kerülte a tekintetemet, és úgy mozgatta a súlyát, mint egy bűnös tinézer, akit rajta kapnak, hogy a kijárási tilalom után lopakodik be. Anya, így jobb, motyogta. Mögötte megjelent a felesége, karbafont kézzel. Gúnyosan mosolygott, mintha egy kóborkutyát nézne, aki ételmaradékért könyörög. Elég volt az időd itt, mondta éles hangon, amely szinte belevágott a húsba. Szükségünk van a helyre. A szüleim megérdemlik, hogy kényelmesen éljenek öregkorukban. Kinyitottam a számat, de nem jött ki hang. Megpróbáltam visszaemlékezni, mikor kértem utoljára valamit. Egy szívességet, egy kis segítséget, és nem tudtam. Nem főztem nekik, nem gondoskodtam a fiúkról, amikor beteg volt, nem utaztam, hogy délutána unokámra vigyázhassak, mindezt gondolkodás nélkül. A fiam nem azért nyúlt ki, hogy megvigasztaljon, hanem hogy becsukja az ajtót. Hallottam, ahogy a zár kattan, egy utolsó visszhangzó hang, amely mintha a koponyámban visszhangzott volna. Ott álltam a júniusi hőségben, a verejték lecsurgott a hátamon, remegő kezeim a jegyetet szorongatták, mint egy mentőkötelet. Csak arra tudtam gondolni, hogy jobban szerették a házamat, mint valaha is engem. És akkor tudtam, hogy vége. Nem legyőzött, nem megtört, hanem vége. Jobb egyedül lenni, mint kihasználva. Mély levegőt vettem, letöröltem a könnyeket, amelyek ki akartak törni, és felvettem a régi bőröndömet a halomból. Egy kis táska. Csak ennyire volt szükségem. Ahogy elsétáltam, éreztem, hogy a szomszédok minden pillantása átszúrja a lelkemet. De évtizedek óta először éreztem egy veszélyes fajta nyugalmat virágozni a mellkasomban. Leültem egy repett zöld padra a Riverside Park szélén, és úgy szorítottam a bőröndömet, mintha az lenne az utolsó szilárd talaj az életemben. Madarak csicseregtek körülöttem, a késő délutáni napfény átszűrődött a leveleken. A világ tovább forgott, mintha mi sem történt volna. Gyerekek futottak el mellettem. Egy öregember kenyérdarabokat dobált a galamboknak. A fiatal pár halkan vitatkozott a kiömlött kávé miatt. Én pedig ott ültem, láthatatlanul. Lenéztem remegő kezeimre, amelyek még mindig foltosak voltak a piszkos fotóalbumok és a férjem horgászbotjának felemelésétől. A kezeim régen erősek voltak, ugyanazok a kezek, amelyek minden hortenziafa egy csésze fekete teával a kertbe osontam.
A harmat nedvesítette a papucsomat. Majdnem hallottam unokám kis lábait, ahogy a folyosón tipegtek. Álmos hangján azt kérdezte: nagymama, segíthetek ma a rózsák öntözésében? Mindent megadtam nekik. Lemondtam a barátaimmal való hétvégi kirándulásokat, mert a menyemnek pihenésre volt szüksége. Lemondtam a nyugdíjasok számára szervezett hajóutakat, mert a fiam üzlete nehézségekkel küzdött, és azt gondoltam, a megtakarításaim segíthetnek neki talpon maradni. Kihagytam születésnapokat, osztálytalálkozókat, mert valakinek szüksége volt rám, hogy otthon maradjak és összetartsam a dolgokat. És mégis, ma még az ajtót sem nyitották ki. Kivettem egy gyűrött zsebkendőt a zsebemből, és letöröltem a homlokomról az izzadtságot, mintha csak izzadtság lett volna. Egy idősebb nő, aki elhaladt mellettem, szimpatikus pillantást vetett rám, de nem állt meg. Nem hibáztattam. Ki akar belekeveredni mások megaláztatásába keveredni? Nem tudom, mennyi ideig ültem ott a parkban, miután a nap lement a fák mögött. A gondolataim olyanok voltak, mint a köd, lebegtek és egymásba ütköztek. De valahol abban a ködben a dolgok kezdtek tisztulni. Elkezdtem visszajátszani minden beszélgetést, amit valaha a menyemmel folytattam. Emlékeztem a hamis kedves hangjára, amikor vendégek voltak. Arra, ahogy anyának szólított, éppen olyan hangosan, hogy mások is hallják. De zárt ajtók mögött mindig tényleg nem szabadna ennyi édességet ennie. Vagy a lakberendezési stílusod olyan régi módi. Modernizálnunk kellene. És a célzások, Istenem, már olyan régóta ott vannak. A kis megjegyzések a leépítésről, amikor a fiam elvesztette egy ügyfelét a munkahelyén. A vacsora közbeni viccek arról, milyen kellemes lenne, ha a szülei egyszer beköltöznének. Emlékszem, egyszer egyenesen a szemembe nézett, és azt mondta: tudod, amikor végre a miénk lesz ez a ház, a kertészeti fészeredet vendégfürdővé alakítjuk. Akkoriban kényszeredett mosolyt erőltettem magamra, azt hittem, csak nagyokat beszél, ahogy mindig. De most ez az emlék olyan volt, mint egy penge, ami a bordáim közé szóródott. És a fiam, a saját fiam, aki minden horzsolás után hozzám rohant, aki az ölemben aludt el, meleg lehelete a nyakamon. Évek óta távolodott tőlem, amikor ő belépett az életébe, egyre ritkábban jött hozzám tanácsért, inkább pénzért. Mindent köszönöm, anya egyre üresebbé vált, mint egy formalitás. Ő csak leellenőrizte a listát. Azt hittem, segítek. Azt hittem, összetartom a családot. De ott ülve, újra és újra átélve azokat a pillanatokat, rájöttem, hogy már régóta tervezték ezt a lassú száműzetést. Akartak ott látni. A házat akarták. Az én házamat. Azt a helyet, ahol a férjemmel minden ékordulónkon steaket sütöttünk a hátsó teraszon. Ahol az unokám megtanult biciklizni. Ahol az első rózsabokrot ültettem, amikor beköltöztünk. Az ajkaim keserű mosolyra húzódtak. Milyen bolond voltam, hogy azt hittem, a családi hűség elég ahhoz, hogy biztonságban legyek. Éles fájdalmat éreztem a mellkasomban, de ez nem fájdalom volt ezúttal. Valami más, valami keményebb, élesebb. Egy döntés kezdett kristályosodni. A közeli utcai lámpa felvillanva megvilágította a kezem vékony vonalait. Mindegyiket megérdemeltem, minden ráncot, minden sebet. Évtizedekig én voltam a család gerince. Én voltam az, aki éjfélkor felkelt, amikor a fiam beteg volt. Én voltam az, aki soha nem ment el, bármi is történt. És ez volt a jutalmam. Óvatosan összehajtottam az unokám fényképét, és visszatettem a táskámba. Nincs több illúzió. Nincs több kifogás számukra. Lassan felálltam, éreztem, hogy a térdeim tiltakoznak, de nem érdekelt. Minden lépés, amit attól a pattól tettem, könnyebbnek tűnt, mint az előző. Tudtam még pontosan, mit fogok tenni, de egy dolgot tudtam. Azt hitték, nyertek, azt hitték,
végre megszabadultak tőlem. Fogalmuk sem volt róla, hogy én csak most kezdek bele. Másnap reggel egy kis étteremben találtam magam, a főutca mögött. Égett kávé és régi emlékek illata lengte be a helyet, olyan hely volt, ahol a kopott szágában is biztonságban érezte magát az ember. Leültem egy sarokfülkébe, kezemmel átölelve a csorba teáscsészét. Még egy kortyot sem ittam. Az ablakon kinéztem, és néztem az embereket, akik sietve haladtak el, mindannyian a saját kis terheiket cipelve, mindannyian a saját kis világukban élve. Ekkor hallottam egy váratlan hangot. Lassan megfordultam, és ott állt. Denit, a régi barátom a szomszédsági bizottságból. Egy papírzacskót tartott a kezében, tele fahéjas tekercsekkel, a szemei tágra nyíltak a meglepetéstől és valami mástól is. Szánalomtól. Istenem, jól vagy? Kérdezte, és anélkül, hogy megvárta volna a meghívást, beült a fülkébe. Kinyitottam a számat, de nem jött ki belőle szó. Denit kinyújtotta a kezét, és megszorította a kezemet. Ez a kis kedvesség, ez az egyetlen meleg érintés elég volt ahhoz, hogy a bennem lévő átok egy pillanatra megrepedjen. Visszatartottam, mielőtt kiömlött volna. Kidobtak, ugye? Suttogta. Megdöbbenve bámultam rá. Közelebb hajolt, és még halkabban beszélt. Nem akartam semmit mondani, de pár hete hallottam a menyedet a piacon. Valakinek azt mondta, hogy el akarják adni a házat, miután te eltűntél. Azt hittem, viccel, mert ki tenne ilyet a saját családjával, de olyan természetesnek tűnt, mintha már eldöntötte a jövődet. A gyomrom összeszorult. Keserű, nehéz csomó alakult ki a mellkasomban. Denit lassan megrázta a fejét, az arcán harag és szomorúság keveredett. Azt mondta, hogy a pénzt a szülei adósságainak kifizetésére fogják használni, és végre kényelmesen élhetnek. Még azzal is dicsekedett, hogy ez milyen könnyű lesz, mivel te olyan bizakodó vagy. Az ujjaim a bögrém szélébe kapaszkodtak, amíg az ujjperceim fehérek nem lettek. Denit újra megszorította a kezemet. Hamarabb akartam elmondani, de nem tudtam. Nem tudtam, hogyan. Annyira sajnálom. Hosszú, remegő lélegzetet vettem. Úgy éreztem, mintha a világ kissé megdőlt volna, mintha a padló alattam már nem lenne szilárd. Jobban szerették a pénzemet, mint engem, suttogtam, és a szavak savas ízűek voltak a nyelvemen. Egy pillanatra láttam a fiam arcát, mint egy kisfiút, pufók arcú, ragyogó szemű, aki szorosan fogta a kezem, amikor megijedt. Láttam, ahogy büszkén áll a diplomaosztón, és olyan erősen ölel, hogy azt hittem, eltörnek a bordáim. Hova tűnt az a fiú? A kezemet a szívemre nyomtam, hogy megnyugtassam a bennem tomboló vihárt. Egész életemben azt hittem, hogy a szerelem áldozatot jelent. Hogyha elég sokat adok, akkor megértik az értékemet. Megértik az értékemet. De ott állva rájöttem, hogy a tisztelet nélküli szerelem egyáltalán nem szerelem, hanem üzlet. Denit könnyes szemmel nézett rám. Mit fogsz most tenni? Lassan felemeltem az államat, hangom nyugodt és határozott volt, mintha valami mélyen belőlem fakadna, aminek létezését már rég elfelejtettem. Vissza fogom szerezni az életemet, mondtam. Felálltam, kisimítottam a szoknyám ráncait, és furcsa erőt éreztem kibontakozni a mellkasomban. Denit lassan bólintott, és letörölte a szemét. Jó. Ideje volt. Hosszú sétát tettem a belvárosban, elhaladva a boltok előtt, amelyek már sötétbe borultak az éjszaka miatt. A lábam fájt, a vállam égett a bőrön cipelésétől. De minden lépés furcsa céltudatossággal töltött el, mintha egyre mélyebbre hatolnék egy rejtett részembe, amelyet amikor végre elértem a művészeti negyedet, megálltam egy vörös téglás épület előtt, amely egy galéria és egy apró virágbolt között rejtőzött. Ajtó feletti tábla egyszerűen csak azt írta, UK7 stúdió. Évekkel ezelőtt,
Mielőtt mindent feladtam a családomért, részmunkaidős művészeti asszisztensként dolgoztam egy közösségi központban. Az igazgató mindig is csodálta az elkötelezett cégemet. Annyira, hogy segített nekem egy kis stúdiólakást szerezni a személyzeti lakhatási program keretében. Megtartottam, minden évben kifizettem a minimális bérleti díjat, és csendes menedékemként tartottam meg. Majdnem elfelejtettem, hogy megvan a kulcs, egészen addig az estig, amikor az ujjaim mélyen a táskámban megtalálták. Kinyitottam az ajtót, és beléptem. Régi festék és szárított virágok illata volt. Az ablakok porosak voltak, a bútorok szűkösek, csak egy kis ágy, egy konyhasarok és egy kopott fotel volt benne, de úgy éreztem, mintha egy szentélyben lennék. Letettem a bőröndömet, és odamentem a keskeny ablakhoz, ahonnan kiláttam az alatta lévő sikátorra. Napon először lélegeztem ki úgy, hogy nem éreztem, mintha a tüdőm tele lenne üvegszilánkokkal. Levettem a cipőmet, és kinyújtottam a fáradt lábamat a hűvös padlón. A homályos fényben engedtem magamnak, hogy elképzeljem, nincsenek sikoltozó hangok, nincsenek követelések, nincsenek tojáshéjakon való járkálások, hogy mások törékeny egóját sértetlenül tartsam. Becsuktam a szemem, és eszembe jutott a férjem hangja. A csend nem jelenti azt, hogy gyenge vagy, Marsző, ne felejtsd el. És akkor kezdett kialakulni a terv. Nem vadbosszú, nem drámai leszámolás a szomszédok előtt. Nem, valami csendesebb, okosabb. Hagyni fogom, hogy azt higgyék, ők nyertek. Hagyni fogom, hogy azt higgyék, legyőztek és kicsiny vagyok. Eközben összeszedem mindent. A régi adóbevallásaimat, a tulajdonjogi okmányokat, a házassági anyakönyvi kivonatokat, minden papírt, ami bizonyítja, hogy a ház jogilag még mindig az enyém. Elővettem a telefonomat, és végiggörgettem a régi névjegyeket. Richard, a férjem legjobb barátja, most már nyugdíjas ügyvéd. Évek óta nem hívtam. Az ujjam a hívásgomb felett lebegett, a mellkasom szorult. Aztán megnyomtam. A második csengetés után a kábult hangja válaszolt. Marsz, minden rendben? Egy kis, nyugodt mosoly terült el az arcomon. Richard, mondtam halkan, a hangom egész nap először volt nyugodt. Azt hiszem, szükségem lesz a segítségedre. Találkozhatnánk holnap? Nem tett fel kérdéseket, csak annyit mondott. Rendben. Felálltam, nyújtózkodtam, éreztem, ahogy minden merev ízületem lassan meglazul. A konyhába botorkáltam, megtöltöttem a kis vízforralót, és a régi tűzhelyre tettem. Amíg a víz forni kezdett, a pulton pihentettem a kezem, és a lepattogzott csempéket bámultam. A néhai férjem hangja újra visszhangzott a fejemben. Ugyanazok a szavak, amelyeket éjszakai beszélgetéseink során a konyhaasztalnál ismételgetett. Ne add el, ami a tiéd, még a családodnak sem. A tisztelet nélküli szerelem igazi szerelem. Akkoriban azt hittem, hogy csak drámai. Hittem, hogy a fiam soha nem árulna el, hogy a család erősebb a kapzsiságnál. De ahogy aznap reggel a gőz felszállt a vízforralóból, megértettem minden szavát. Arra a napra gondoltam, amikor meggyőzött, hogy adókedvezmények és a jövő biztosítása érdekében a ház tulajdonjogát részben a fiunk nevére írassuk. Emlékeztem a szelíd ragaszkodásra, az ígéretekre. Most minden jogi dokumentum olyan volt, mint egy kötél, amit próbáltak a nyakam köré tekerni. Átvittem a teámat a kis asztalra, és elővettem egy kopott jegyzetfüzetet, amit az egyik régi dobozomban találtam. A lapok megsárgultak, a tinta elhalványult, de benne voltak a férjem jegyzetei, emlékeztetők a vagyonkezelési költségekről, apró karbantartási feljegyzések, sőt régi ügyvédi kapcsolatok is. Ujjaimmal végig simítottam a kézírását. Minden sor csendes megnyugtatást jelentett. Nem vagy egyedül. Nem vagy tehetetlen. Tudtam, hogy nem lesz könnyű szembeszállni velük. Könnyű lesz. Meggyőződésük volt, hogy gyenge vagyok, hogy inkább megadom magam, mint harcolok.
De nem tudták, mit áldoztam fel azért, hogy megtarthassam azt a házat, az elutasított állásokat, az elvesztett barátságokat, az álmatlan éjszakákat, amikor azon aggódtam, hogyan fogom fizetni a jelzálogot, amikor a férjem megbetegedett. Nem tudták, hogy az a ház volt az egész életem nyugodt, határozott elszántság töltött el, miközben lapozgattam a lapokat, és kiemeltem a neveket és számokat. Az ujjaim már nem remegtek. Másnap reggel korán érkeztem a belvárosi kávézóba, a régi barna kabátomat szorosan begomboltam, bár a levegő már melegedett. Ez egy kis hely volt, egy könyvesbolt mögött, olyan hely, amit nem vesz észre, ha nem tudja, hol keresse. Nem veszed észre, ha nem tudod, hol keres. Bent a pörkölt kávébab illata burkolt be, mint egy takaró. Az ablak melletti asztalt választottam, és egy kanna jázminteát rendeltem. Várakozás közben néztem a korán reggel vásárlókat és kutyasétáltatókat, akik elhaladtak előttem. Richard néhány perccel később érkezett, kissé gyűrött blézerben, régi bőr aktatáskájával a kezében. Öregebbnek tűnt, mint amire emlékeztem, de a szeme ugyanolyan éles volt, mint régen. Meglátott, és halvány mosolyra húzta a száját. Marsze, mondta, és leült velem szembe. Máshogy nézel ki, erősebbnek tűnsz. Meglepődtem, hogy ez mennyire igaznak tűnt, és elmosolyodtam. Talán így van, válaszoltam. Néhány percig ültünk ott, a csend sűrű volt, de nem kényelmetlen. Amikor a pincérnő hozta a teámat és a kávéját, mély levegőt vettem, és elővettem a dokumentumokat. Türelmesen hallgatta, ahogy mindent elmagyaráztam, hogyan dobtak ki, a cetlit az ajtón, az életem emlékeinek halmai a gyepen. Arckifejezése a meglepetésről csendes dűzre váltott. Azt hitték, nem fogsz visszavágni, mormolta, és az egyik okirattal megérintette az asztalt. De ezek a dokumentumok még mindig a te neveden vannak. A fő tulajdonjog szerint az aláírásod nélkül nem adhatnak el semmit. Melegség öntött el a mellkasomban. Nem pont megkönnyebbülés, hanem az első igazi hatalom villanása, folytatta Richard alacsony, nyugodt hangon. Azonnal benyújtunk egy ideiglenes végzést, hogy megakadályozzuk az átruházási kísérleteket. Utána tisztázhatjuk a teljes tulajdonjogodat, és jogi értesítést küldhetünk nekik. Újra te leszel az irányító. Lassan bólintottam, magamba szívva minden szót. Aztán előrehajolt, és összeszűkítette a szemét. De Marsze, fel kell készülnöd. Keményebben fognak támadni, amikor rájönnek, hogy nem tűnsz el csendben. Lenyeltem a szavaid súlyát, de a félelem helyett hideg, határozott elszántság töltötte el a lelkem. Hadd jöjjenek, mondtam. Már elvettek tőlem mindent, amit csak lehetett. Nincs már mit elvenniük. Együtt átnéztük az egyes oldalakat, és megjelöltük a fontos részleteket. Amíg ő jegyzeteket írt, megláttam a tükörképemet az ablakban. Alig ismertem fel a visszanéző nőt. Az arcomon még mindig voltak ráncok, a hajamban szürke szálak, de a szemem mögött valami megingathatatlan volt. Gondolkodtam az életen, amit el akartak venni tőlem. Az esték, amikor a rózsáimat ápoltam, a friss kenyér illata, ami áradt a folyosókon, a nevetés visszhangja, ami megtöltötte a szobákat. Nem érdemeltem meg. Miután véglegesítettük a papírmunkát, Richard gyengéden megsimogatta a kezemet. Jól cselekszel, Marsze. Azt mondta, ideje, hogy megtanulják, hogy nem az a nő vagy, akinek elképzelték. Megszorítottam a kezét, és évek óta nem éreztem magam ilyen erősnek. Amikor kiléptem a kávézóból a ragyogó reggeli napfénybe, hirtelen energiát éreztem magamban. Már nem csak túlélni akartam, hanem harcolni is. Aznap este visszatértem a műtermembe, és a dokumentumokat szépen összehajtogattam, amikor a telefonom csörgött. A fiam neve villant fel a képernyőn. Egy pillanatig a hüvelykujjam a válaszgomb felett lebegett. Egy részem azt akarta, hogy csengessen,
hogy megőrizzem a végre visszanyert csendet. De végül válaszoltam. Anya, mondta azonnal, hangja feszült volt, mintha erőltetnie akarná aggodalmat. Hol vagy? Aggódtunk. Majdnem nevetnem kellett. Aggódtatok? Miután kidobott a kertbe, mint egy törött széket, most merészel aggódó fiút játszani. Jól vagyok, mondtam, hangomban semmi érzelem, hogy ne tudjon belekapaszkodni. Szünet következett a vonal másik végén. Elképzeltem, ahogy fel alá járkál, és a haját túrja, ahogy akkor is tette, amikor hazudott. Figyelj, folytatta, azt hiszem, mindannyian kicsit felhevíthettük magunkat. Nem akartuk, hogy ennyire elfajuljon a helyzet. Találkozhatnánk, hogy megbeszéljük? Keserű íz terjedt szájamban, de beleegyeztem. Látni akartam a szemét, amikor rájön, mit vesztett el. Megbeszéltük, hogy a belvárosi étteremben találkozunk, ugyanabban, ahol először hallottam az igazságot Janettől. Korán érkeztem, és leültem egy ablak melletti asztalhoz. A pincér leült egy csésze teával, én pedig néztem a gőzölgő teát, és az összes étkezésre gondoltam, amit főztem neki, és azokról a kezekről, amelyeket fogtam, amikor kisfiúként sírt. Amikor végre belépett, fáradtabbnak tűnt, mint valaha. A felesége közvetlenül mögötte volt, arca éles és éber. Úgy csúsztak be a velem szemközti fülkébe, mint két színész, aki a színpadra lép. Anya elkezdte átnyúlni az asztalon, hogy megfogja a kezemet. Visszahúztam, és az ölembe tettem. A szeme villant. Bocsánatot akartunk kérni, mondta gyorsan. Valójában félreértés volt. Csak azt gondoltuk, hogy így könnyebb lesz. Kinek? Beszéltem közbe, hangom nyugodt volt, de átszúrta a begyakorolt szövegét. Lenyelte a nyálát, és a feleségére pillantott. Az azonnal átvette a szót. Nagy stressz alatt vagyunk, ezt te is tudod, mondta mézédes, vékony hangon. A szüleimnek nincs hova menniük. És azt gondoltuk, nos, mivel olyan független vagy, talán nem bánnád, ha egy ideig máshol laknál. Figyeltem őt, ahogy gondosan megválasztott szavai elkerülik az igazságot, mint az olaj a vizet. Belenyúlt a táskájába, és elővett egy vastag borítékot. Ezek a végleges ingatlanátruházási papírok, mondta simán. Gondoltuk, ha most aláírnád őket, minden tisztázódna, és mindannyian tovább léphetnénk, mint egy család. Hosszú pillanatig néztem a borítékot. A kezem viszketett, hogy széttépjem. Ehelyett halványan elmosolyodtam, és óvatosan visszatoltam felé. Gondolkozom rajta, mondtam, hangomat egyenletesen tartva. Ő erőltetett mosolyt villantott, de szeme sarkai megkeményedtek. Természetesen tudtuk, hogy észszerű lesz. A fiam végre felnézett rám. Igazán rám nézett. Egy pillanatra valami villant át az arcán. Talán bűntudat, vagy csak a felismerés, hogy már nem ismeri a vele szemben ülő nőt. Lassan megittam a teámat, és felálltam, mielőtt még többet mondhattak volna. Ahogy kimentem, hallottam a lányom illó sziszegését. Mit értett azon, hogy meggondolja magát? Ma kellene aláírnia. Kinyitottam az étterem ajtaját, kiléptem a hűvös esti levegőre, és csendes diadalérzet töltött el. Hadd kapkodjanak, hadd vergődjenek. Azt hitték, egy utolsó aláírással megvásárolhatják a hallgatásomat, de én már nem eladó. Amikor aznap este visszatértem a műtermembe, az aláíratlan dokumentumokat az asztalra tettem, mintha egy halomrothadó étel lenne. Hosszú ideig álltam ott, és csak bámultam őket. Ott volt minden feketén-fehéren, a jogi zsargon, az aláírási sorok, a kisbetűs árulások. Abban a pillanatban mély, állandó nyugalom öntött el. Úgy éreztem, mintha kiléptem volna a ködből. Bementem a konyhába, és vizet forraltam teához. A kis vízforraló,
De én lassan, szándékosan mozogtam, minden lépésemet rituáléként mérlegelve. Levettem egy régi doboz jázminta a levelet, és hagytam ázni, belélegezve a finom virágillatot. Várakozás közben elővettem egy kopott fotóalbumot, amit aznap a gyepen találtam. Óvatosan lapozgattam az oldalakat, megállva egy fotón, amin a férjem a hátsó udvarban egy kosár friss paradicsomot tart a kezében, és egy másikon, amin az unokám egy nyári éjszakán csillagszórót tart a kezében, örömtől tágra nyílt szemmel. A kezem lebegett az arcuk felett. És azóta, az a szörnyű nap óta először nem éreztem fájdalmat. Úgy éreztem, meggyökereztem. Akkor megértettem, hogy nem csak a házamat vesztettem el, hanem a család illúzióját is. Végül brutális módon megtanítottak arra, hogy a tisztelet nélküli szerelem nem más, mint egy ketrec. Korcsoltam a teámat, hagyva, hogy a melegség átjárja a mellkasomat. Aztán felvettem a telefont, és Richardot hívtam. A hangom nem remegett. Richard, mondtam, sziklaszilárdan. Szeretném holnap újra átnézni a papírokat. Készen állok arra, hogy a házamat az én feltételeim szerint tegyem eladásra. Szünet következett a vonalban, mielőtt válaszolt, hangjában óvatos csodálat csengett. Biztos vagy benne? Igen, válaszoltam határozottan. Egész életemben olyan embereknek segítettem, akik soha nem köszönték meg. Ez az enyém. Ideje, hogy én döntsem el, hogyan végződik a történet. Letettem a telefont, és óvatosan, szinte tiszteletteljesen letettem. Aztán visszamentem az asztalhoz, fogtam egy ollót, és egyenesen átvágtam az aláíratlan átruházási dokumentumokat. Minden vágás olyan volt, mintha egy láthatatlan kötelet vágnék el. Amikor végeztem, a darabokat a szemétbe dobtam, letöröltem a kezemet egy konyharuhával, és visszaültem az asztalhoz. Vettem még egy kort teát, és éreztem, hogy az ujjaim enyhén remegnek az izgalomtól. Abban a kicsi, csendes konyhában, repett csempékkel és poros redőnyökkel körülvett kis, csendes konyhában erősebbnek éreztem magam, mint valaha abban a nagy házban, amely tele volt csiszolt padlóval és megrendezett mosolyokkal. Újra megnéztem a fényképalbumot, és végig simítottam unokám arcának kontúrját. Hiányozni fogok nekik, suttogtam a homályos szobában. De csak azért fognak hiányolni, mert végre nemet mondtam. Hátradőltem a székemben, becsuktam a szemem, és hallgattam a város éjszakai hangjait, távoli dudák, tompa zene, idegenek csendes életének zajai. Évtizedek óta először nem éreztem magam anyának, feleségnek vagy gondviselőnek. Csak marthanak éreztem magam. Másnap reggel még azelőtt keltem, hogy a nap megérintette volna a stúdió ablakom előtt álló épületek tetejét. Fogtam a táskámat és az öregember mappáját, amelyben a tulajdonjogi dokumentumaim voltak, majd elindultam Richard irodájába a belvárosban. Fáradt, de őszinte mosollyal üdvözölt, és bevezetett, mielőtt a város teljesen felébredt volna. Kiterítettük a papírokat a nagy tölgyfa íróasztalán. Gyorsan fogunk cselekedni, mondta, és megérintette a mappa sarkát. Van egy megbízható ingatlanügynök barátom, aki diszkréten felveheti a listára. Nem fognak tudni semmit, ami késő nem lesz. Bólintottam, és éreztem, ahogy minden szava belém ivódik. Azonnal telefonálgatni kezdett. Én pedig ott ültem a bőrfotelben az ablak mellett, és néztem a kora reggeli ingázókat, akik elárasztották az utcákat. Annyi éven át úgy gondoltam, hogy azok a nyüzsgő tömegek valami tőlem elkülönült dolog, valami, amihez túl öreg és túl láthatatlan vagyok, hogy tartozzak hozzájuk. De ma élőbbnek éreztem magam, mint ők mindannyian. Amikor Richard letette a telefont, a szemüvege felett rám nézett. Megvan, mondta halkan. A ház hivatalosan is eladó. Egyelőre titokban tartjuk, hogy ne keltsünk feltűnést, de hamarosan érkezni fognak az ajánlatok. Az a ház többet ér, mint amit ők elképzelni tudnak. Kilélegeztem, és napok óta először megeresztettem a vállam. Köszönöm, mondtam, és egy pillanatra elakadt a hangom.
Ő megrázta a fejét, szeme kedves, de komoly volt. Még ne köszönd meg. Még végig kell csinálnunk. De Marsze, büszke vagyok rád, szorítottam össze az ajkaimat, és éreztem, ahogy a melegség felkúszik az arcomra. Miután elintéztem a papírmunkát, hazafelé beugrottam egy kis szövetboltba. Évek óta nem nyúltam a varrócuccokhoz, de valami bennem vágyott a folyamatos, koncentrált munkára. Visszatérve a műterembe, elővettem egy régi patchwork takarót, amit évtizedekkel ezelőtt elkezdtem. Kiterítettem az asztalon, ujjaimmal végigsimítottam a kifakult négyzeteket, és elkezdtem varni. A tőű csendes és határozott mozdulatokkal haladt előre, mint az életem jelenlegi mozdulatai. Késő délutánra a kis helyiségem újra élettel teli lett. Szálak hevertek az asztalon, lágy zene szólt egy poros, régi rádióból, és a teáscsészémből jázmin illata szállt. Tudtam, hogy hamarosan megtudják, mit tettem. Tudtam, hogy dühösek lesznek, hangosak, szánalmasak pánikjukban. De abban a szobában, szövetek, tea és a saját egyenletes légzésem körülvéve, érinthetetlennek éreztem magam. Gondoltam magamban, hogy az egyedüllét nem büntetés. Ajándék, amit adtak nekem, amikor megmutatták, kik is valójában. Befejeztem egy újabb jelenetet, a halványuló fénybe tartottam, és hagytam, hogy egy kis őszinte mosoly virágozzon az arcomon. A következő hét lassan telt, de évek óta először nem siettem, hogy mások igényeit kielégítsem. Igényeinek kielégítésére. Minden reggel a nap felkelte előtt keltem, öltöztem a régi köntösömbe, és főztem egy kanna teát. Aztán leültem az ablak mellé, a takarót az ölembe terítettem, és hagytam, hogy a kezeim mozogjanak, miközben az elmém vándorolt. Úgy éreztem, mintha a saját darabjaimat varnám össze újra. Néhány nappal később újra beléptem Richard irodájába, ezúttal kiegyenesedett vállakkal és magasabbra emelt állal, mint évek óta bármikor. Felállt, amikor beléptem, és a szeme az arcomat fürkészte, mintha alig ismerne meg. Marsze, mondta meglepett mosollyal az arcán. Könnyebbnek tűnsz, mosolyogtam halkan, és letettem a táskámat a székre mellettem. Azért, mert végre lefogytam, mondtam. Bólintott, és intett, hogy üljek le. Kiterítettük az utolsó papírköteget a széles faasztalán. Ezek, mondta, és megérintette a mappát az utolsó adásvételi dokumentumok. Aláírás után a ház hivatalosan eladva lesz. A pénzt közvetlenül neked utalják át. Egy pillanatig néztem a papírokat, ujjaimmal végigsimítva a ropogós széleket. Egy pillanatra egy kép villant fel az agyamban. Az unokám, aki mezítláb rohan át a konyha csempején. A férjem, aki dúdolva aprítja a zöldségeket. A fiam, aki kisfiúként nevet a hátsó udvarban. De ugyanolyan gyorsan, ahogy a melegség elöntött, úgy váltotta fel a fájdalom az ajtón lévő cetli. Nem akartam jelenetet rendezni. Mély levegőt vettem, és felvettem a tollat. Aláírásom simán jött, kezem biztos volt. Amikor befejeztem, óvatosan letettem a tollat. Furcsa energiaáramlás futott át rajtam, mintha épp most léptem volna le egy szikláról, és rájöttem volna, hogy tudok repülni. Richard csendes tisztelettel nézett rám. Hivatalos, mondta. A ház már nem az övék, nem nyúlhatnak hozzá, nem követelhetik. Megcsináltad, Mar. Lassan bólintottam, és egy kis mosoly villant meg a szám sarkában. Nem csak magamért tettem, mondtam halkan. Minden nőért tettem, akinek azt mondták, hogy maradjon csendben, áldozza fel magát, tűnjön el. Richard szeme meglágyult, és a kezét az enyémre tette. Most már szabad vagy, mondta. Ezek a szavak úgy csengtek a fülemben, mint a templom harangjai. Egy héttel az utolsó papírok aláírása után kopogtak az ajtójukon. Esős délután volt. Az a fajta hideg, állandó szitálás, ami átáztatja az ember csontsait, és még a legbátrabbakat is sietve behúzza a házba.
de nekik nem volt hova bújniuk. A bírósági végrehajtó 2 egyenruhás rendőr kíséretében állt a bejárati ajtóban. Kesztyűs kezében tartotta a hivatalos kilakoltatási értesítést. A fiam nyitotta ki először az ajtót. A járdáról láttam, hogy az arca. Szája kinyílt és bezárult, mint egy levegőért kapkodó halé. Egy pillanattal később felesége jelent meg mögötte, arcán zavarodott szág és hitetlenség tükröződött. Emer és Emeres Dalton? Kérdezte a bírói végrehajtó nyugodtan, mintha egy vacsorafoglalást erősítene meg. Mindketten bámulva bólintottak, képtelenek voltak megszólalni. A bírói végrehajtó kibontotta az értesítést, és tiszta, határozott hangon elkezdte felolvasni. Ezt a lakást jogszerűen eladták. Önöknek 30 napon belül el kell hagyniuk a helyiségeket. Ha nem teljesítik ezt a követelményt, bírósági végzéssel kényszerrel eltávolítják önöket. A mennyem félelmetes hangot adott ki, félig sikoly, félig fulladás. A nő ajtókerethez nyúlt, mintha az megtartaná. Mögöttük láttam a nappalit. Az én nappalimat. Ugyanazokat a falakat, amelyekre egykor a férjem régi horgásszapkáját. A kandalló, ahol téli estéken megtanítottam unokámat marshmallow-t sütni. Nem éreztem szomorúságot, csak egy csendes, határozott bizonyosságot. A szomszédok esernyők alatt kezdtek gyülekezni, suttogva, néhányan telefonjukkal filmezték. Láttam Emeres Holbrookot az utca túloldalán állni, szemei tányér nagyságúra tágultak. Fiam végre megtalálta a hangját. Ez biztosan valami tévedés, dadogta, előrelépve. Anyám soha nem. A végrehajtó nyugodtan átadott neki egy vastag borítékot. Az összes jogi dokumentum itt található. Tulajdonjog átruházás, eladási visszaigazolás, kilakoltatási engedély. Ha akarja, átnézheti őket az ügyvédjével. A keze olyan hevesen remegett, hogy a papírok majdnem a lábai előtt lévő pocsolyába estek. Az utca sarkáról néztem, az esernyőm könnyedén pihent a vállamon. Az eső lecsordult az arcomon, és összekeveredett egy könycseppel. Nem töröltem le, nem azért, mert szomorú voltam, hanem mert úgy éreztem, ez az utolsó megtisztulás, az utolsó csett, ami elmossa a láncokká vált évtizedek áldozatait. A lányom intörvényes, most nyíltan zokogva rogyott le a küszöbre. Fiam döbbenten állt fölötte, csendben, a papírokat úgy szorongatva, mint egy mentőkötelet, ami már kicsúszott az ujjai közül. A végrehajtó a hivatalos értesítést a bejárati ajtóra tűzte, és bólintott a rendőröknek. Ők éberen, de csendben maradtak, végrehajtva a törvényt, amit én hoztam mozgásba. Még egy pillanatig álltam, belélegezve a nedves, nehéz levegőt. Aztán megfordultam, és elsétáltam, lépteim biztosak, a hátam egyenesebb, mint évek óta bármikor. Azt hitték, eltemettek a szégyen és a bűntudat alá, de nem temettek el. Elültettek. És most végre teljes virágzásba kerültem. Másnap meghívtam őket, hogy találkozzunk egy belvárosi kávézóban. Csak egy kávézó volt, hanem a Main Street legforgalmasabb helye, ahol fiatal szakemberek gépeltek a laptopjaikon, és nyugdíjasok gyűltek össze, hogy végtelen kávézás közben pletykáljanak. Én érkeztem elsőnek, és egy asztalt választottam pontosan a közepén, ahol mindenki láthatott. A legjobb sötétkék kabátomat és egy gyöngyös brossomat viseltem, amit a férjem temetése óta nem vettem fel. Amikor beléptek, kísérteteknek tűntek. A fiam szemei mélyen ültek, és zavartan jártak körbe-körbe. A menyem OM úgy szorította a designer táskáját, mintha az egy süllyedő hajó mentőmellénye lenne. Nyugodtan intettem nekik, hogy üljenek le velem szemben. Szó nélkül leültek. A csend körülöttünk szinte fülsiketítő volt. Még a barista is abbahagyta a munkát. Kivettem a táskámból egy vékony borítékot, és átsúsztattam az asztalon. Ezek, mondtam halkan, de tisztán a végleges jogi dokumentumok, amelyek megerősítik a ház eladását.
Már nem a tiétek, és nincs jogotok fellebbezni ellene. Fiam remegő kézzel nyúlt a borítékért. Mennyem azonnal sírni kezdett, vastag könnyek gördültek le remegő ajkain. Szemrebbenés nélkül néztem őket. Ismét belenyúltam a táskámba, és kivettem egy kis csekket. Óvatosan a papírok tetejére tettem. Ez költözési támogatás, mondtam halkan. Szimbolikus gesztus, elég egy motelszobára és néhány étkezésre, amíg kitaláljátok, mi legyen a következő lépés. Mennyem elfojtott zokogást hallatott, a szempillafestéke elmosódott, miközben arcát a kezébe temette. Fiam felnézett rám, és akkor először nézett rám igazán évek óta. Szemei vadak voltak, vörös szegélyűek, kétségbe esettek. Anya, nyögte ki, kérlek, nem úgy értettük, hogy azt gondoltuk. Felemeltem a kezemet. Nem, ti hoztátok meg a döntéseteket, szakítottam félbe határozott, rendíthetetlen hangon. Jobban szerettétek a házat, mint engem. Azt hittétek, túl gyenge vagyok ahhoz, hogy visszavágjak. Tévedtetek. A kávézóban csend lett. A szomszéd asztalnál egy fiatal nő mozdulatlanul ült, a kávéscsészét a szájához emelve. A fiam megpróbálta megfogni a kezem, de én nyugodtan visszahúztam. Csak most hiányzom nektek, hogy nemet mondtam, és utoljára néztem a szemébe. Lassan ittam meg a teámat, minden kortyot élvezve, míg ők összeroskadva ültek velem szemben, világuk összeomlott a lábuk előtt. Amikor felálltam, hogy elmenjek, néhány bankjegyet tettem az asztalra a tea áráért, és vissza se nézve kisétáltam. Mögöttem hallottam a nő zokogását, a férfi elfojtott könyörgését, a nézők hangzihálását. De nem fordultam vissza. A városon kívül ragyogó és végtelennek tűnt a világ. Tüdőm megtelt olyan friss levegővel, hogy szinte fájt. Megszakítottam az utolsó köteléket, szabad voltam. A kávézó után nem mentem egyenesen haza. Ehelyett végig sétáltam a városon, hagyva, hogy a nap melegítse az arcomat, miközben könyvesboltok, virágos standok és nyüzsgő utcasarkok mellett haladtam el. Lépteim súlytalannak tűntek, mintha csak lebegnék a járda felett. Végül elértem Richard irodáját. Meglepetten felnézett, amikor beléptem. Marce, mondta, és gyorsan felállt. Minden rendben van? Bólintottam, és becsuktam magam mögött az ajtót. Még egy változtatást szeretnék, mondtam, hangom nyugodt volt, de érezhető volt benne valami heves és végleges. Leültem vele szemben, és elővettem a vastag mappát, amelyben az összes pénzügyi dokumentumom volt. Az összes maradék örökséget és a ház eladásából származó bevételt át szeretném irányítani, mondtam. Hozzon létre egy alapítványt idősellátási programokhoz, menedékhelyekhez válságban lévő nők számára, valami olyasmihez, ami valóban segít azoknak, akiknek szükségük van rá, és nem azoknak, akik engem egy két lábon járó pénztárcának tekintenek. Richard döbbenten bámult rám, majd lassan büszke, szinte atyai mosoly terült el az arcán. Biztos vagy benne? Kérdezte halkan. Ránéztem. Igazán ránéztem. Csak a pénzemet szerették, mondtam, mostantól egyikük sem kapja meg. Richard előrehajolt, bólintott, és azonnal nekilátott a papírmunka elkészítésének. Az következő órát minden részlet átnézésével töltöttük. Minden alkalommal, amikor aláírtam egy oldalt, úgy éreztem, mintha egy bilincs esett volna le a szívemről. Amikor az utolsó aláírás is megvolt, Richard úgy lélegzett ki, mintha egész idő alatt visszatartotta a lélegzetét. Kész van, mondta. Ma este kapnak hivatalos értesítést. Felálltam, összeszedtem a táskámat, és könnyebbnek éreztem magam, mint évtizedek óta. Köszönöm, mondtam remegő hangon. Akkor ez volt az első repedés a páncélomon, de nem gyengeség volt, hanem megkönnyebbülés. Bólintott, szeme csillogott. Ma valami rendkívülit tettél, Marce.
Elhagytam az irodát, amikor az ég aranyba borult, és megjelentek az első naplemente jelei. Azon az estén megkapták az értesítést. Egy futár kézbesítette a borítékot az ideiglenes motelszobájukba. Benne egy hivatalos levelet találtak, amelyben közölték velük, hogy minden, amit örökölni reméltek, átirányításra került. Nincs biztonsági háló, nincs könnyű landolás, csak a saját döntéseik visszhangja, amely végül visszatért hozzájuk. Elképzeltem, ahogy tépik a lapokat, a szemük vadul villog, a hangjuk pánikba fullad. Elképzeltem, ahogy a fiam a papírokat szétdobálja a szobában, a felesége pedig a földre rogyott, és a designer ruhája ujjaiba sírta el magát. Azon az éjszakán kezdődtek a hívások. Néztem, ahogy a telefonom újra és újra felvillan a kis konyhai pulton, és minden alkalommal a fiam neve villogott rajta. Nem vettem fel. Aztán jöttek az üzenetek, kétségbeesett könyörgések. Anya, kérlek, beszélnünk kell. Nem hagyhat csak úgy magunkra. Hibáztunk, de mi család vagyunk. Letettem a telefont, és folytattam a takaró hajtogatását, amin dolgoztam, gondosan simítva a sarkokat. Reggelre már az ajtóm előtt álltak. Hallottam a kétségbeesett kopogást a folyosón visszhangozni, a tompa kiáltásokat a vékony stúdiófalakon keresztül. Anya, kérlek, nyisd ki! Megoldhatjuk. Nem hagyhat minket itt állni, mint az állatokat. Hangjuk nem a szeretettől remegett, hanem a teljes pániktól. A félelemtől, hogy elveszítik a kényelmet, hogy szembesülniük kell egy világgal, amely már nem hajlik meg előttük. A konyhában álltam, nyugodtan lélegeztem. Nem mozdultam, még az ajtóra sem pillantottam. Egy idő után a kopogás könyörgéssé változott. Hangja elcsuklott, vékony és kétségbeesett volt. Kérlek, bármit megteszünk. Nem tudunk így élni. Gondolj az unokádra. Éles, keserű nevetés szakadt ki a számból, de visszanyeltem. Csak azért hiányzom nekik, mert nemet mondtam. Végül a kiáltásaik kimerült zokogássá, majd csendé alakultak. Hallottam, ahogy a lépteik visszahúzódnak a folyosón. Elképzeltem, ahogy visszabotorkálnak a bérelt motelszobájukba, lehajtott fejjel, és elfordítják a tekintetüket minden szomszéd, mert a szomszédok elkezdtek pletykálni. A kilakoltatási értesítés után gyorsan terjedt a hír. Ugyanazok a szomszédok, akik korábban udvariasan integettek a kocsi behajtójukból, most a kerítés mögött suttogtak. Hallottam, ahogy Emeres Holbrook a sarki boltban éles hangon, hitetlenkedve mondja, annyi mindent tett értük, és ők úgy hagyták ott, mint egy régi szőnyeget, és azt hitték, megússzák. Egy másik szomszéd megrázta a fejét, és hozzátette, nem lehet így bánni az emberekkel, és nem számítani következményekre. Az irónia nem veszett el. Annyi évet töltöttem azzal, hogy visszahúzódtam, hogy békét tartsak, és megalázkodtam, hogy elkerüljem a kínos helyzeteket. Most pedig eltűnt a csendem. A történetem hangosan visszhangzott a környék minden utcájában. Most már egyedül voltak, igazán egyedül. Később aznap letiltottam mindkettőjük számát, töröltem a hangüzeneteket anélkül, hogy meghallgattam volna őket, bezártam minden ajtót, amin keresztül visszacsúszhatnának, és minden ablakot, amit kinyithatnának. Ahogy leültem a teámmal, és újra kiterítettem a paplenomat, éreztem, hogy az utolsó darab is a helyére került bennem. Nem gyűlöltem őket. Az még mindig azt jelentette volna, hogy helyet foglalnak a szívemben. Nem, egyáltalán semmit sem éreztem, csak egy lágy, tiszta ürességet, ami békésebbnek tűnt, mint bármelyik hamis családi vacsora vagy kényszerű ünnepi mosoly valaha is volt. Kívül a város tovább élt, közömbösen és élénken. És én is, először az életemben. Az elkövetkező néhány hetet azzal töltöttem, hogy a kis stúdiómból végre olyat csináltam, ami az enyémnek éreztem. Egy délután, miközben a kis fűszernövényeket öntöztem az ablakpárkányon, kinéztem a város fényét, és nem éreztem fájdalmat a nagy külvárosi ház elvesztése miatt.